hogy vonják be esetleg önöket ebbe a projektbe, és mondjuk elsősorban... Az az érdekes egyébként, hogy többnyire, ez egy hihetetlen dolog egyébként, hogy többnyire teljesen kihagyják a fogyatékosokat magát abból. Amikor egy program van, akkor most mindegy, halló vagy nem mozgássérült, tök mindegy, nem van embereket, mint szakértőkkel foglalkoznak. Ez a jogszabály értelmében persze fontos. Így van. Mert így tudja, hogy milyen jogszabályt lehet. Abban az értelemben nem, hogy nagyon sokszor nekem a szakértő társaim mondják, aki dolgozik rehabilitációs munkáját, hogy mi miért rossz. Tehát miért van rossz helyen egy mosdó, mi a praktikusan, tehát a jogszabály szerint megfelel, de mondjuk, hogyha az elhelyezkedését tekintjük, már nem. A gyakorlatiasság kimarad ebből a tervezési folyamatból tulajdonképpen. És ez szívás van. Így van, pontosan. Ahelyett, hogy járjátok már bele, nézzük már meg itt ilyen fogyatékosok, olyan fogyatékosok, hogy többnyire nem is tudják, hogy nem találkoznak azzal. Én se gondolom, hogy ez így jó, ahogy most működik. Én tudom, hogy így működik, és persze megfelel valóban a jogszabály előírásnak. Ne menj el Ádám sehova sem! Itt maradsz addig az egész életed. Mindig, neked mindig sürgős valami. Mindig. De fejezd be a telefonálgatást munkaidőben. Hihetetlen. Igen, Szóval így van, én is azt gondolom, hogy itt a tervezési fázisban már bele kellene vonni. Vagy ezt, hogy ő mit akar, tehát ő milyen munka. Tehát itt most 11. kerületben például egy másik alapítvány, aki nekünk nem igazán rivális alapítvány, csak ő úgy gondolja, vagyunk azok, ő értelmezőképosokkal dolgozik a kézenfogva. És a 11. kerületben vélhetően van nekik egy megállapodásuk, amit nem tudnak teljesíteni, mert akárkit visznek, oda nem vesznek fel. De valószínűleg van egy kötelezettségük, mert kaptak zsuzsót érte, ők elég zsuzsót kapnak, és nem tudják vele. És az egy önkormányzat sem, nem tudja felfogni azt, az, aki ott van, HRS, hogy az értelmi fogyatékosokkal nem tudnak együtt dolgozni egy önkormányzatnál. Tehát lehet, hogy tudsz együtt dolgozni vakkal, hallássérültel, mozgássérültel, de értelmi fogyatékossal óriási eséllyel nem, mert ő önálló munkavégzésen nem képes. Tehát még csak részben sem képes. Tehát ő folyamatosan mentorálni, felügyelni kell, és bármikor csinálhat olyan, tehát okozhat olyan kárt, amit akaratlanul tesz. A másik is okozhat, de nem biztos, legalább tudatában van annak, hogy most baromságot csinál. Nehéz erről így beszélni, hogy az ember súlyozgat adott esetben mondjuk, hogy most de muszáj, és pont ez volt az egyik szempont, amikor én javaslatot tettem arra, hogy vizsgálják meg, hogy ha egy akadálymentesítést kiépítenek, akkor szükséges-e azt olyan szinten, hogy mondjuk egy mozgáskorlátozó... Ez most egy picit olvassam, mert ez már érdekes. Ide is érdekes. De erről beszélünk. Ez más téma. Nem baj, de ebben benne van az is, ezt erről is beszélhetünk néhány szót, hogy az akadálymentesítés milyen formában valósul meg? Annak mondjuk, mert ugye mindig van egy költségvetési, egy anyagi vonzata, mi lenne a jó? Mi lenne a használható gyakorlatilag? Ezt nyugodtan felvehetjük. Nyugodtan ezt gondoljátok is át, hogy ez fontos lenne egy témának. Hát ezt esetleg a végére lehetne ilyen záró szóként, hogy a tervezési akadálymentesítés tervezési folyamatában már célszerű lenne belevonni Hát a fogyatékosok vagy a megváltozott munkaképességgel konkrét személyes képviselők. Konkrét személyes képviselők, így van, pontosan. Tehát aki a helyszínen tudja adott esetben ezt. Aki esetlegesen nem biztos, de esetlegesen. Így van, nem utána. Semmi értelme nincs. Sikerült? Igen, odaadtam már Ádámnak. Mit mondtam, hogy oda kell tenni? Nem Ádámnak adom, nem Ádinak adom, nem Lucának, oda kell. Jó, az Ádám
Anna, azt nézd meg aztán három dossziét, hogy ezek milyen messze esnek egymástól. Most akiknek ezek miniszterek, miniszterek képviselők. Nyilván van egy recepció, megmondod a munkahelyi ezzel el szeretné átvenni a miniszterek számára, vagy az államok számára. Vagy beküld egy diktatóba, hogy kérnek, hogy diktató, vagyis a nő átvezérő. Tehát a diktató, amikor beteszed, akkor diktató. Ja, most, hogy ő hol diktat, azt én nem. Nem lesz, amikor ő diktat, szeretem, van egy grup, vagy hely, hogy mindenki, asztal, valahol átveszik. Az a lényeg, hogy átlegyen hol lesz rá a véget? Addig sírsz, amíg átlenveszik meg, hogy előbb nem ide kell jönni, oda kell jönni, nem baj. Uram, mondjon nyugodtan, megyek. Jó? Ez egy nagyon fontos feladat, a szakképzéssel kapcsolatos. Azt kell csak találják, minden csapat helyen, azt tudja, csak ezt az... Jó. Ezt mind hallatszani fog. Nagyon halkan. Meg egyébként is, ha így hallottad, hogy csak halad? Ezért megy tönkre. 2014 szép szeptemberi napján, és szeretettel köszöntünk Matály Zoltán urat, aki tavaly már vendégünk volt egy Ismerd meg a világunkat második kerületi rendezvény. Ezt a címet viselt ez a rendezvény, ami a hallássérültekről szólt, és aki ott egy nagyon izgalmas előadást tartott arról, hogy amikor valaki dolgozik, tehát a munkahelyekről, akik befogadnak vagy foglalkoztatnak hallássérülteket is, ott milyen tapasztalatokat szerzett, amikor szakértett, amikor meglátogatta őket, amikor készített anyagot. Ennél is, ezt követően mi együtt dolgoztunk vele, a munkavédelmi oktatási anyagok átírásán egy igen nagyszabású munkában, aminek eredményeként elkészült 3 különböző cégtípusra vonatkozó oktatási anyag, amit sokszorosan lektoráltak hallássérültek, azon belül siketek, nagyot hallók, aztán a Matály úr szakértő átnézte, visszakerült hozzánk, és ezt így egy hosszú folyamat eredményeként elkészítettük. Ez az információ 3-as füzetünk, aminek leírva is ott van az oktatási anyaga, és jelelve is CD vagy DVD-n ott van az oktatási anyaga, amely hozzáférhető az interneten, de bárkinek szívesen rendelkezésére bocsátjuk. Tehát van egy munkatapasztalatunk, egy viszonylag hosszú egymással, kifejezetten a hallássérültek. Részben oktatásával, munkavédelmi oktatásával, részben azzal kapcsolatosan, hogy hogyan értik meg azt a szöveget, amit meg kell, vagy hogyan tehető ez érthetővé, hogyan lehet ezt modellezni, vagy nyilván még nem minden tökéletesen kristályos, de ami tudása van, azt ő megosztotta velünk akkor, és most ezt mi felvesszük, megosztjuk önökkel is, akik hallássérülteket foglalkoztatnak, vagy a hallássérültekkel, akik dolgoznak olyan helyeken, ahol nem csak ők vannak, hanem hallók, vagy más meglátszott munkaképességűek is. Ezzel kapcsolatban kollégámnak, aki szintén hallássérült, Orbán Gábornak, nagyon izgalmas kérdései vannak, amit ő elkezd feltenni, és aztán elkezdünk beszélgetni róla, és így reméljük, hogy azok számára, akik nézik ezt a felvételt, is használható információkat tudunk adni. És hát annyit talán, azt nem tudom, pontosan mondtam el, hogy Matály Zoltán, és mi a titulusa? Azért ezt mondjuk el. Hát én akkor egy pár szóban bemutatkoznék itt ismételten. A Matály Zoltánnak hívnak, munka és tűzvédelemmel foglalkozom. A végzettségemet tekintve informatikus mérnök vagyok,
és miután elkezdtem foglalkozni ezzel a területtel, a munkabiztonsággal és a tűzbiztonsággal, ugye szükségessé vált, hogy különböző végzettségeket megszerezzen az ember, megfelelve a törvényi előírásoknak. Kezdetben munkavédelmi technikusi és tűzvédelmi előadói, majd később munkavédelmi szakmérnöki végzettséget szereztem, és tűzvédelmi főelőadóit. Folyamatosan képzem magam ezeken a területeken. Ezen a területen végzett tevékenységem során kerültem kapcsolatba egy megkeresés útján a Munkakör Alapítvánnyal, amely megkeresés arról szólt, hogy a munka és tűzvédelemhez kapcsolódó dokumentációkat kellene az alapítványra és a telephelyére elvégezni. Ezt Matthijs úr adományba vállalta. Igen, így van. Köszönöm szépen. Kezdődött a kapcsolatunk. Igen. Úgyhogy Igen. Hát nem is volt kérdéses az első pillanattól kezdve sem, hogy ezt adományként el tudom végezni. Egyrészt mert úgy gondoltam, hogy bele kell, hogy tartozzon abba a társadalmi szerepvállalásba, amelyet az embernek egy idő után meg kell tennie. Másrészt pedig úgy gondoltam, hogy egyébként is megfelelő rutinnal és képzettséggel rendelkezem ahhoz, hogy ezt minden további nélkül gördülékenyen, hatékonyan, rövid idő alatt végre tudjam hajtani. Aztán persze később szembesültem azzal, hogy azért ez nem annyira egyszerű feladat, mint ahogy ezt más esetben egy adott cégnél megteszi az ember. Az, hogy a dokumentumokat elkészíti az ember és megfelel a törvényi előírásoknak, a jogszabályi előírásoknak, az egy dolog. De amikor ezt át kellene ültetni a gyakorlatba, és én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos része ennek a tevékenységnek, erről szólna ez a munka és tűzvédelem, hogy a gyakorlatban ne legyenek problémák. Ugye nem csak arról kell beszélnünk, hogy itt megfeleljünk az előírásoknak, és le legyenek dokumentálva a dolgok, hanem hogy ne érje adott esetben baleset a munkatársat, ne érjék foglalkozási megbetegedés, vagy mondjuk ne keletkezzen olyan vészhelyzet, adott esetben egy tűz, amiben megsérülhet, vagy jelentős anyagi kár keletkezhet. És hát itt már azért adódtak problémák, mert rá kellett jönnöm, szembesülnöm kellett azzal, hogy azért az oktatások azok nem olyan egyszerűek ezen a területen, mint ahogy az ember eddig gondolta. Az oktatások azok egyébként is egy külön kérdéskörét képezik ennek a szakmának. Ugye egy alapját adják annak, hogy a munkavállaló biztonságosan, az egészséget nem veszélyeztető módon tudja a munkáját végezni. És hát próbálkozik az ember mindig az oktatások során azzal, hogy tovább lépjen, egy kicsit érthetőbbé, színesebbé tegye ezeket az oktatásokat. Ne legyen olyan száraz. Ugye alaphelyzetben hogy zajlanak ezek az oktatások? Összegyűlnek a munkatársak a munkahelyen, és a munkavédelmi szakember, a tűzvédelmi szakember kiáll eléjük és elmondja, hogy mi az, amire vigyázniuk kell, mik az előírások. Ugye ezt lehet színesíteni egy kicsit, hogy projektor bevonásával az ember egy olyan képi anyagot bocsát a munkavállalók részére, amely színesebb és érthetőbbé teszi ezt az egészet. Így kellett rájönnöm arra, hogy amikor ugye hallássérült munkatársakról beszélünk, akkor a szövegértés, egész egyszerűen ez a beszéd, ez nehézkes. Ja, meg lehet oldani, és vannak olyan munkahelyek, ahol jeleléssel ezt kisegítve lehet könnyebbé tenni, de ugyanakkor úgy érzem, hogy itt nehézségek vannak. Tovább lépve,
Később érkezett egy olyan megkeresés, ami már itt az előbb elhangzott, hogy olyan oktatási anyagokat kellene összeállítani, amelyek könnyebbé teszik a hallássérült munkatársaknak az oktatását. Egy adott munkahelyen, ahol munkába kell állniuk, és itt ugye meg kell felelni a törvényi előírásoknak, és az oktatást meg kell tartani, egyrészt, másrészt pedig tényleg annak érdekében hangsúlyoznám, hogy ne érje őket baleset, ne érje őket egészségkárosodás, ezt az oktatást valahogy könnyebbé kell tenni. És ekkor megkértek arra, hogy ezeket az anyagokat lektoráljam, szakmai szemmel, munka- és tűzvédelmi szempontból próbáljam egy kicsit hozzáigazítani ehhez a területhez. Hát azért itt már előjöttek azok a problémák, amelyekről később beszéltünk több alkalommal, illetve ezen az előadáson, ami szintén elhangzott, kifejtettem a véleményem. Ja, alapvetően abból adódik ez a probléma, hogy a munkavédelmi és a tűzvédelmi törvény és az egyéb paragrafusok előírják, hogy a munkavállalók azok a munkavégzés megkezdése előtt, illetve után folyamatosan részesüljenek az oktatásban, olyan formában, hogy a törvényi előírásokat rendelkezésükre kell bocsájtani, vagy szóban elmondottak alapján, vagy írásban. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy az ott leírt részeket, paragrafusokat szóról szóra kell átültetni, amennyire persze lehetséges az oktatási anyagba, és mert máskülönben, hogyha adódik valamilyen baleset, vagy mondjuk egy ellenőrzés, akkor vizsgálhatja azt a hatóság, teljesen jogosan és megalapozottan, hogy a munkavállalónak teljes körűen el lett mondva, hogy mik vannak ezekben a törvényi előírásokban leírva, vagy csak felületesen beszéltek róla. Az anyag kidolgozása során, itt a három anyagról beszélünk, munka- és tűzbiztonsághoz kapcsolódó oktatási anyagról. Ugye többször egyeztettünk. Amiatt, hogy amikor én megkaptam ezt az anyagot lektorálásra, akkor tapasztaltam, hogy az ott meghatározott fogalmak, azok messze nincsenek összhangban a törvényi előírásokban foglaltakkal. Ez abból adódott, hogy azok az emberek, akik szintén hallássérültek, és ennek az anyagnak a kidolgozásában részt vettek, ők megpróbálták hozzáigazítani ezeket a kifejezéseket, ezeket a leírásokat ahhoz, hogy ők a gyakorlatban, illetve azok, akiknek ez készül, a gyakorlatban hogyan tudják ezt megérteni. Ez alapvetően, bocsánat, hogy beleszólok, alapvetően azokat a szavakat, az volt a feladatuk azoknak a hallássérülteknek, akik ezeket az anyagokat elolvasták, hogy azokat a szavakat, amiket nem értenek, nem tudják, mit jelent, azokat húzzák ki. Így van, ez azt jelenti, hogy mivel a hallássérültek csak a szájolvasás útján tanulnak, tehát igazából ugye nem hallják azt, amit, vagy hát szerencsések, akik hallják, amit a tanárok vagy a tanulótársak beszélnek, ezért ők szájolvasás útján kb. 30%-át tanulják meg annak a szövegnek, ami elhangzik. Emiatt ugye rengeteg szónak a tartalma, tehát formailag se ismert egy kifejezéstől, hanem egy tűzvédelemnek, munkavédelem speciális területét, vagyis hogy ki kellett húzniuk, tehát ahelyett kellett találni olyan más szavakat, kifejezéseket, vagy körülírni a dolgokat, ami érthetővé teszi a dolgot. Tehát csak azért teszem hozzá, hogy ki is kellett húzniuk, tehát az volt a dolgok, hogy